Na, hello, sziasztok! Itt vagyunk a repülőtéren. Leültünk egy kicsit enni, amíg várjuk a beszállást a gépre. A Ferihegyi reptéren vagyunk még. Ugye indulunk vissza Malajziába. Jön velünk egy barátunk, aki éppen most várja az ételét. Vettünk hozzá indulási üzemanyagot, kajszi barack, nagyon fincsi lesz valószínű. De nézzük is meg, milyen itt a wapper. Kicsinek tűnik. Itt van Gabriella is. Sziasztok! Puszi mindenkinek, itt vagyunk még a reptéren. Aztán lassan 7 órakor indul, akkor indul a gépünk, nem, 8-kor indul a gépünk. 8 óra 10-kor, csak 7 órakor már nyitják a kapukat. Hát izgalmas utunk lesz megint, mert most kivételesen velünk tart egy kedves barátunk, a Lajos. Úgy volt, hogy kedves felesége is, a barátnőnk Andika is jön velünk, de sajnos ő nem tudta megoldani, így elraboltuk a férjét 3 hétre, és reméljük, hogy egy szuper kalandokban lesz részünk, meg jól fogja magát érezni nálunk. Köszönjük szépen a Langkawi az otthonunkba. Rengeteget fogunk kirándulni, bulizni. A fiúk azok szerintem napi szinten föl fogják látogatni, csajozni, mondja egy Lajos barátunk, hogy csajozni. Szóval szerintem a fiúk napi szinten meg fogják látogatni a kocsma múzeumokat. Itt van Lajos barátunk. Itt van ő is, igen. Jó étvágyat ő neki. A Kentucky-nak szavazott, mi a burgernek. És lesz majd egy utunk, hogyha Lajos elment majd tőlünk, mi 3 hétig lesz nálunk. Aztán közben jön egy csoport Magyarországról, velük is programozni fogunk, és ezt követően átmegyünk Vietnámba. Nagyon-nagyon izgalmas, nagyon érdekes kalandokban lesz egy kis részünk, és figyeljetek bennünket, kövessetek bennünket, iratkozzatok fel a csatornánkra, és barangoljunk együtt Ázsiában. Remélem, hogy sok izgalmas programban lesz részetek, velünk és általunk, és várunk mindenkit szeretettel. Hívjátok meg az ismerőseiteket, barátaitokat, és ne felejtsetek el lájkolni bennünket. Lájkolni, osztani, feliratkozni, de ezt, hiszen tudjátok ti ezt. Nagyon szépen köszönjük, millió puszi mindenkinek, sziasztok, később jelentkezünk!